Sziasztok! Bagykó Róbert vagyok, festőművész. 2020. március 31-e van. 3 héttel ezelőtt nyílt meg a Rhombus Head című kiállításom a 4 szoba galériában, ami rá 2 napra már nem volt látogatható a mindenki által jól ismert helyzet miatt. Ebből kifolyólag a kiállítással kapcsolatos kísérő események is elmaradtak, és arra gondoltam, hogy ezt egy kérdez-felelek videóban tudnám helyettesíteni. Ezért megkértem azokat az ismerőseimet és kollégáimat, akik még látták a kiállítást, hogy küldjenek néhány kérdést ezzel kapcsolatban. Egyrészt ilyet még nem csináltunk, másrészt pedig úgy gondoltam, hogy így egy sokkal komplexebb beszélgetés tud kialakulni, illetve nagyon kíváncsi is voltam arra, hogy miket fogtok kérdezni. Mindenkinek köszönöm, aki elküldte a kérdéseit, nagyon izgalmas felvetések és gondolatok vannak köztük, úgyhogy vágjunk is bele. Varga Ádám festőművész kérdezi. Az utóbbi időszakban több interjútban olvastam, hogy tevékenységet középpontjában az ember és a gép viszonya a kapcsolata áll. Melyik fogalmon van inkább a hangsúly? Szerintem mindig az emberen, hiszen a gépeket is mi hozzuk létre, azok is a mi projekcióink. Hasonló a helyzet a tárgyakkal, egy időben sok tárgyábrázolással kapcsolatos képet festettem, és mindig úgy gondoltam, hogy a tárgyak néha sokkal izgalmasabban beszélnek az emberről, mint mondjuk egy portré. A kiállításon látott festmények sokszor megjelenő alapeleme a digitális képszerkesztés, és legfőképp az Adobe Illustrator programmal létrehozható formai sajátosságok, minőségek. Munkáid kialakítása során mennyire fontos, hogy az adott képi elem beazonosítható vagy visszakövethető legyen? Önmagában nem fontos, de nyilván ezek ismerete kitágíthatja az értelmezési lehetőségeket, de azt is pontosan tudom, hogy akik nem jártasak ebben a világban, és lássuk be, hogy ők vannak többen, szóval, hogy azok számára is azt tapasztaltam, hogy átélhetőek ezek a képek, hiszen nem illusztrálni szeretnék bizonyos folyamatokat, hanem saját aurával rendelkező képeket szeretnék létrehozni, melyek jó esetben túlmutatnak azokon a szférákon, ahonnan a motívumok érkeznek. Másfelől bármennyire is aktuálisak vagy specifikusak ezek a kiindulási pontok, végeredményben mindez egy hagyományosnak mondható olajvászonképben manifestálódik, és ezáltal sokkal emberibb lesz, és akkor itt vissza is kanyarodtunk kicsit a korábbi kérdésedre. Több képen is egyfajta dualisztikus viszonyt véltem felfedezni, melyben az egyik oldalon egy jól beazonosítható forma, a másik oldalon pedig a kaparógép adta felületi minőségek láthatók. A gép használatából kialakuló elcsúszás, torzítás mennyire kiszámítható tevékenység, vagy ebben az esetben a véletlen játszik szerepet? Azt mondanám, hogy ez egy kiismerhető folyamat, de nem kiszámítható, tehát minden esetben véletlenszerű. Azonban a letorzított kép kompozíciója, a formák elhelyezkedése nagyban meghatározza a szellemképek karakterét. Úgynevezett formázott húzásokat is készítek, ez esetben az befolyásolható, hogy mindez milyen formán belül fog jelentkezni, vagyis annak pontos helyét és körvonalát tudom csak kijelölni, de ami azon belül történik, az már esetleges. Fekete Viktória, művészeti menedzser kérdezi. A tavalyi ACB-s kiállításod címe Red Eye volt. Ez most Rhombus Head. Miért ezeket a címeket adtad a kiállításoknak, azaz a szem, a fej, mint érzékszerv, vagy mint testrész? Gondolom köze van ahhoz, hogy a képeid a figurativitás felé mozdulnak. Igen, mindkét címadás tudatos volt ebből a szempontból. A Red Eye nevű kiállításom címe egyszerre utalt valami emberire, illetve arra a jelenségre, amikor úgynevezett szemszárazság lép fel, ha valaki túl sok időt tölt a képernyő előtt. Ezen a kiállításon még keveredtek az absztraktabb és az antropomorfabb képek, egyfajta átmenet volt ez a két világ között, a Rhombus Head anyaga pedig már egyértelműen figuratív kompozíciók felé irányul, persze megtartva a rám jellemző formailag redukált, geometrikus ábrázolásmódot. Aknai Csaba fotográfus kérdezi. Nem érzed magad korlátozva azáltal, hogy azzal, hogy egy gépre bízod a műveid befejezését, egyszer mint bevontad a művészetedbe a technológiai fegyelem fogalmát?
Nem érzem magam korlátozva, sőt úgy gondolom, hogy ez a technika inkább hozzásegít ahhoz, hogy a képek festői felülete még komplexebb legyen. Valamilyen szinten azért ez a folyamat kiismerhető, ennek ellenére gyakran előfordul, hogy valami sokkal izgalmasabb dolog születik, mint amit elképzeltem. A technológiai fegyelem, ahogy fogalmazol, már nagyon régóta jellemző az alkotói folyamataimra. Ez egy önként vállalt rendszer, ami sokkal változatosabbá teszi egy kép elkészülését, hiszen nem csupán a műterni munkát foglalja magában, hanem mindezt megelőzi egy meglehetősen komplex előkészületi időszak. A gép használata annyira erős gesztus, hogy már szinte átkalandozol vele az akcióművészet területére. Elgondolkodtál azon, hogy ha már ennyire teátrális a folyamat, akkor nyilvánossá teszed? Az igazság, hogy ez valóban egy elég látványos folyamat, amit nyilván lehetne rögzíteni, vagy akár élőben is elő lehetne adni, de ennél én azért egy kicsit szemérmesebb vagyok, illetve számomra ez egy meglehetősen feszült és intim része a munkának. Az történik, hogy egy nagyobb kép esetében akár 8-10 órán át is megállás nélkül dolgozom, tehát meglehetősen pontosan felfestem az adott kompozíciót a vászonra. Majd maga az áthúzás mindössze 1-2 perc alatt történik, és ez alatt az 1-2 perc alatt nyer végleges formát az a sok-sok munka, ami mindezt megelőzi. Szűcs Attila festőművész kérdezi. Festményeiden gyakran a digitális vizuális kultúra elemeit használod. Ezek a szerkesztett geometrikus formák, amellett, hogy felidézik az arcot, mint egy másik világunkat megmutatva, amorf és kaotikus állapotokba csúsznak. Érzel-e kapcsolatot Levinas arcfogalmával, különös tekintettel a másik meghatározására? A különféle tárgyak és természeti jelenségek megszemélyesítése elég régóta jellemzi a művészetemet. Gondolhatunk itt az arcszerűség vagy a maszkszerűség megjelenítésére, és ebből fakadóan valamiféle tekintet megragadására. Ennek legkorábbi példája a videókazetták különféle típusairól készített sorozatom, mely 2006 és 2007 között készült. Művészetemnek ez a karakterjegye szinte minden azóta született sorozatomban megtalálható. Természetesen érzek kapcsolatot Levinas arc fogalmával is, azonban ezeknek a folyamatoknak egy más típusú tapasztalás volt a katalizátora. 2004-ben Erasmus cserediákként 4 hónapot töltöttem Finnországba, ahol volt szerencsém egy pszichedelikus élményt megtapasztalni. Ennek az volt a jelentősége, hogy feltárult az általam ismert világ mögött egy másik dimenzió, ami kitágította a valóságról alkotott elképzeléseimet. És ez mind vizuálisan, mind pedig intellektuálisan hatott a képi világomra. A jelenlegi kiállításon látható képek esetében az arcszerűséget jellemzően egy bőrszín, illetve egy szemre vagy szempárra emlékeztető forma fejezi ki. Ennek azért van jelentősége, mert ez az egyszerű művelet billenti ki a képet az absztrakt és elvont mi voltából. Így visszatérve a levinasi gondolathoz, az arc nem testrészként, nem csupán vizuális tárgyként, hanem tekintetként, valami másnak a kifejeződéseként jelenhet meg. Riportokban hivatkozol a serendipity fogalmára. Mennyire fontos számodra a festői munka közbeni kockázatvállalás? Valóban a serendipity kifejezés gyakran fordul elő a munkáimmal kapcsolatban. Azt gondolom, hogy a kockázatvállalás nagyon fontos, sőt egy alapvető karaktere a művészetemnek. Ez a festői metódus során is egyre nagyobb hangsúlyt kap, ugyanakkor képeim témájának kiválasztásakor is úgy gondolom, hogy fontos volt mindig is ez a fajta kockázatvállalás. Az első önálló kiállításomon például építőipari gépekről készült festmények is megjelentek, később pedig egy nagy sorozatnyi anyagot festettem utcán heverő szemétről, de akár utalhatnék a különféle teherautók és kamionok hátsó ajtajairól készült képeimre is. Lehetséges-e a sík geometriából a véletlenszerűen kaotikus festői világba való átlépést a racionálisból a transzcendenciába történő elmozdulásként értelmezni? Ez egy nagyon elgondolkodtató kérdés. Nyilvánvaló, hogy a művészetnek kapcsolatban kell lennie a transzcendens szférákkal.
Ez valakinél teológiai értelemben jelentkezik, én viszont inkább a spiritualitás irányából közelítenék hozzá. Amit te átlépésként apostrofálsz, azt én átfordításnak vagy ütköztetésnek nevezném. Egyfelől bármennyire is vonzódom a geometrikus és absztraháló kifejezésmódhoz, ez nem elegendő a számomra, ezért ütköztetni szerettem volna olyan festészeti stílusokat, mint a hard edge, olyanokkal, mint az expresszív, a véletlenszerű, vagy akár a gesztus alapú festészet. Spengler Katalin, műgyűjtő, művészeti tanácsadó kérdezi. Hogyan választott ki az egyes festmények formátumát? A számítógépek képernyője fekvő formátumú és bizonyos arányosságok jellemzik. A festményeit pedig vizuálisan és sok szálon köthetők a képernyőn megjelenő látványokhoz. Az utóbbi időben festett bizonyos munkáit formátuma, mérete, arányai nagyon markánsan mások, szokatlanok. Milyen megfontolások irányítanak, amikor kiválasztasz egy bizonyos méretű, formátumú vásznat? A vászon méretének kiválasztása egy elég gyakorlatias folyamat eredménye. Az első lépés, hogy elkészítem azt a kompozíciót, ami általában a kép felső részén található, tehát ami majd később lekaparásra kerül. Ezután a meghatározott kép arányaihoz képest kalkulálom ki azt a plusz méretet, amire később a szellemkép is rákerül. Ez általában a meglévő kompozíció másfélszerese. Vagyis ha a lekaparandó kép állóformátumú, akkor értelemszerűen vertikális irányba hosszabb festmény születik. A pontos méretet szinte minden esetben a folyamat legvégén határozom meg, és ez attól függ, hogy a túlhúzást meddig tartom érdekesnek, hiszen egy idő után ez átfordul egy egyre homályosabb felületté, amit már nem szeretnék megtartani. Úgy is fogalmazhatnék, hogy van egy bizonyos élettartalma ennek a festői gesztusnak. Festményeiden többnyire a monitoron látható élénk színeket használod, különösen gyakori a kék, a sárga és a piros szín. A mostani képek között azonban van olyan, amelyiken a visszafogottabb világos szürke és az emberi bőr színét idéző nude kerül előtérbe. Mennyire tudatos a színhasználat részedről, és mire utal a redukált színvilág? Igen, az kétségtelen, hogy bizonyos színek gyakrabban jelennek meg az új képeimen. A kéket például elég tudatosan használom, akár csak a bőrszínre emlékeztető árnyalatot, viszont én ezt az anyagot kevésbé látom redukáltnak ebből a szempontból, sőt azt gondolom, hogy talán ez az eddigi legszínesebb kiállításom. A kéket egyébként különösen szeretem, mert rendkívül sokféle színárnyalata van, tehát ezen a csoporton belül a pigmentek nagyon különbözőek lehetnek. Világos szürke háttereket már nagyon régóta használok, azonban amit talán nem tűnt fel mindenkinek, hogy bizonyos képeken ez nem egy szürke árnyalat, hanem ezüst színű olajfesték, ami az általam használt technika miatt egy rendkívül vékony felület, ezért nem is annyira tolakodó, de más hatása van, mint egy szürke pigmentnek. Bár sajnos még nem láthattunk múzeumi méretű kiállítást a munkáidból, de így is tudjuk, hogy egy nagyobb életművet hoztál létre. Ennek alapján hova helyeznéd magad a művészeti színtér térképén? A technikád nagyon egyedi, de kik azok a legfontosabb művészek, akiket a legközelebb érzel magadhoz, vagy akikhez a legközelebb érzed magad? Valóban időszerű lenne egy múzeumi léptékű kiállítást rendezni, hiszen az elmúlt 15 évben egy meglehetősen nagy műegyüttest hoztam létre, melyek ugyan eléggé változatosak és különféle sorozatokra oszthatóak, de mégis én ezt egy nagyon szisztematikus építkezésként látom. A saját szerepemet történeti visszatekintésben abban látom, hogy egyike voltam Magyarországon azoknak, akik ebbe a popba hajló új absztrakt vagy technológia utáni festészeti törekvéseknek megágyazott. Ezt az időszakot én 2007 és 2011 közé tenném, akkoriban nehéz is lett volna nem lépten nyomon találkozni a munkáimmal, melyek a hard edge festészet hagyományait próbálták újra értelmezni, és meggyőződésem szerint újdonságnak számítottak az akkori festészeti felhozatalban.
A második kérdésedre azt válaszolnám, hogy gyakorlatilag bármilyen művészetet tudok értékelni, legyen az realista, ábrázoló, sematikus vagy absztrakt. Mostanában talán a figurativitás kapcsán Philip Gaston szokott gyakran eszembe jutni. Szeretem a könnyen olvashatóvá komponált festményeket és a kicsit groteszkbe hajló képi humort. Ha az absztraktabb kortárs festészeti szintéről kellene példát mondanom, akkor talán az az irányzat vagy felfogás áll hozzám közel, ami a Painting After Technology című kiállításon volt látható. Maj Ajna kurátor és Felsman István képzőművész kérdezik. Mi a szerepe, amennyiben van, a képeiden megjelenő különböző mértékű dimenzióváltásoknak? Hogy egy kép milyen méretben nyer végleges formát, az egy meglehetősen esetleges folyamatnak az eredménye, azt is mondhatnám, hogy egy ösztönös döntés. Én egyébként szeretem ezeket a méretbeli dimenzióváltásokat egy kiállításon, de az is egy érdekes tény, hogy a vektorgrafikus rajzok a pixelesekkel ellentétben ugye torzításmentesen nagyíthatóak vagy kicsinyíthetőek, tehát ezek a méretbeli különbségek akár utalhatnak erre a szituációra is. Csupán feltételes módban, de a jövőben milyen arányban engednéd, hogy a mesterséges intelligencia szerepet vállaljon az alkotói folyamataidban? Szerinted a mesterséges intelligencia képes lesz-e saját alkotások létrehozására? Megmondom őszintén, hogy ezen a kérdésen nem szoktam túl sokat gondolkodni. Amíg van saját intelligenciám, addig bízok benne, hogy nem lesz szükség ennek a mesterséges mására. A művészetben az eredetiség, vagy az individuum azért meglehetősen fontos, és nem helyettesíthető. Ettől függetlenül biztosan nagyon érdekes kísérletek származnának belőle. Az pedig, hogy engedném-e, hogy a mesterséges intelligencia szerepet vállaljon az alkotói tevékenységemben, azt elég nehezen tudom elképzelni. Attól tartok, hogy ez valami olyasmi lenne, mint egy Black Mirror rész, és bármennyire is szeretem azt a sorozatot, nem biztos, hogy örülnék neki, hogyha a világunk arra kezdene el hasonlítani. Meglátjuk. Danka Zsófia kurátor kérdezi. Számodra melyek azok a művészettörténeti referenciák, melyek nagyon meghatározóak, és mondjuk nagyobb jelentőségük volt ennél a kiállítási anyagodnál? Nem lebegett előttem konkrét művészettörténeti kategória a kiállítás kapcsán, ugyanakkor nemrég olvastam egy olyan meghatározást, amivel nagyon tudok azonosulni, ez pedig úgy hangzik, hogy posztdigitális pop. Ez azért izgalmas a számomra, mert a művészetem kapcsán gyakran előtérbe kerülő posztdigitális jelző mellett legalább annyira fontos számomra a pop art szellemisége. Ez persze egy melankólikusabb kelet-európai pop, mégis egy nagyon meghatározó hatás. Az én generációm már kapitalizmusban és piacgazdaságban szocializálódott, miközben elképesztő erővel tódult ránk a nyugati világ kultúrája. Azt gondolom, hogy ez a hatás sok fiatal kolléga munkáiban is megfigyelhető. Magyari Zsuzsi képzőművész kérdezi. Ha már a digitális, számítógépes világból inspirálódsz, a gép és az ember viszonya érdekel, akkor nem gondoltál rá, hogy az installálással is reagálsz az internetes képek áradatára? Vagy pont, hogy minimálisabbra veszed és kevesebb képet raksz ki, mármint a kiállítás szerintem pont olyan, ami ennek egy kiállításnak lennie kell, de érdekelne, hogy mi alapján döntöttetek így. Az az igazság, hogy most nem az volt a célom, hogy egy nagyon cool kiállítást rendezzek, ahol akár használható falfelületeket is szabadon hagyok, hanem szerettem volna bemutatni ezt az anyagot, annyi képet kitenni, amennyit még pont elbír a tér, és egy kifejezetten változatos kiállítás lebegett a szemem előtt, ahol különféle méretek, arányok, színek és formák töltik be a teret. Egyébként pedig úgy gondolom, hogy a képáradatra meglehetősen konkrétan reflektál ez a kiállítás, és nem a rendezés miatt, hanem a képeken megjelenő és a folyamatos mozgásban levés illúzióját keltő festői felületeken keresztül.
Bernard Dániel festőművész kérdezi. Szerinted lesz-e majd bármilyen hatással a művészetre és a festészetre a koronavírus okozta gazdasági és politikai rendszer megrendülése? Nehéz megjósolni a jelenlegi helyzet hosszú távú hatásait, de úgy érzem, hogy abban valamiféle konszenzus látszik kialakulni, hogy a világunk nem lesz már olyan, mint amilyennek megszoktuk. Hogy a kortárs művészet helyzete mennyiben fog megváltozni, az egy izgalmas kérdés. Az értékállósága szerintem továbbra is megmarad, egyébként pedig abban bízhatunk, hogy egy sokkal humánusabb és kevésbé materialista világ fog kialakulni, melyben a művészetnek a társadalomjobbító vagy akár a terápiás hatásai nagyobb szerephez tudnak majd jutni. Köszönöm, hogy végighallgattatok, remélem, hogy hamarosan személyesen is találkozunk. Sziasztok!